Mesélj nekünk, milyen volt az előadás a trónokharcásokkal? Milyen volt velük beszélgetni? Legyen nagyon tiszta, én nem hiszem, hogy valaha bárki készen áll arra, hogy találkozzon emberekkel, akiket a tévében néz. Annak ellenére, hogy én is találkoztam meg olyan emberrel, aki zavarba jött, amikor találkozom vele, én úgy izgultam gyereket, mint egy tínédzser kislány, aki milyen sok napja előtt. Borzasztóan durva volt, és teljesen ok nélkül, mert mint kiderült, ezek az emberek, ami nem feltétlenül gyakori Hollywoodban, abszolút nem gondolnak sokat magukról, abszolút nem lekezelőek vagy sznobok, iszonyú nem beszélnek, nagyon jó fejek, segítenek, beszélnek, élvezték az egészet. Ilyen szempontból nagyon-nagyon jó volt, az első percet beindultunk, kiszűrtünk, beszéltünk, rengeteg dolog maradt bennem, és az nagyon sokat jelentett, hogy lejöttünk, és mind a kettőt szemembe néztek, megrázták a kezemet, és azt mondták, hogy ez nagyon-nagyon jó beszélgetés volt, és nagyon élvezték, és köszönjük. Ez mint szakmai szempontból, ez nagyon sokat jelent nekem. Ha választhatnál a világon egy akárki embert, akit ide letennénk eléd, és beszélhetnél vele egy kötetlen időt, ki lenne az? Ez azért nehéz megválaszolni, mert bőven van pár ember ezen az univerzumban, akihez egy rohadt szót nem tudnék szólni. Az egyik ilyen Quentin Tarantino, akinek mind a film gyártása, mind a filmhez pontnak. Most itt zangokban a filmekkel kapcsolatos attitűdje, az, ahogy tekint a filmgyártás és a filmvilágra, az milyen behatározott és befolyásolta a szakmai fejlődésemet. Nagyon-nagyon sok mindent tőle tanultam el, az mindenképpen nagyon örülnék neki. Illetve Philip DeFranco, aki már egy kicsit más tészta, de egy youtuber, akit 7 éve követek, minden nap, napi blogja van, és vele nagyon szívesen találkoznék, mert tőle meg a szakmámat, a mostani szakmámat a youtuberkedést tanultam el. Még egy olyan kérdés, hogy egy körülbelül ilyen 10-15 év múlva hol tudod elképzelni magadra? Milyen szakmát? Csak a YouTube? Bőven elég neki. Imádom. Na akkor még egy pont erre. Ha valamilyen oknál fogva a YouTube megszűnne, igen, hogy mesélnéd el az unokáidnak, hogy te mivel foglalkoztál? A YouTube egy olyan dolog volt, kicsi fiam, ami végtelen lehetőséget adott végtelen átlagos emberek kezébe, és ebben volt a legnagyobb csodája, és a legnagyobb hátránya is egyszerre. Szuper, hát nagyon szépen köszönöm. Köszönöm.